Srácok, én Ábel vagyok, és itt vagyunk egy következő videóban. Ebben a videóban támogatni fogunk, de hát kipróbáljuk, hogy bírok lecsolni. Azóta azért sokat fejlődtem, de még telefonról nem annyira próbáltam még ki, csak tableten, rekordom 34? Igen, 34. Ja, és ez nem kamu. Na akkor, hát menjen. Fú, telefonom már, amióta megjavult a tabom, kb. Soha nem játszottam telefonról Stumble Guys-ot. De, hát próbáljuk ki. Fú. Jaj, elfelejtettem, hogy egy kicsit laggol. Fú, elfelejtettem. Kérdi 2. A másodikat majdnem elrontottam. 3. 4. Ez közel volt a lézerhez. 5. 6. Ezt nem fogom be... Jó, 6. Eddig 6. Ezt kell megjegyeznem. De a default animáció. Átállítom ezt a default animációt. Akkor 6-nál járunk. És akkor meg fogok hívni valamelyik barátomat, csak ez a baj, nincsenek fent. Oké, 6-nál tartottam. Ez mi ez a skin? Ezt még nem is láttam. De... Elég gyorsan megpróbálom. Nem. Az jumpbug, az kikérem magamnak, az jumpbug volt. Az kikérem magamnak. Azt ti is láttátok. Nem ugrott. Azt ti is láttátok. Ha nem láttátok, vagy csak én vagyok hülye, de szerintem most nem én vagyok. Szóval nem. Az jumpbug, azt nem számított bele. Akkor 6-nál járunk. Megint jumpbugot kapok. Nem tudom. Ki 6 és 7. Jó, most már nem annyira laggol. 8. 9. És gyere már föl. Na azért. Fél 10-nél elrontom. 10. Jó, leesett a bot, akkor 10-nél járunk, akkor ezt megjegyzem. Videó után át fogom állítani ezt a default emótat. Győzelmi animációt akkor. Akkor ugye 10. Na. Akkor 11. 12. 13. És 14. Szóljatok, hogy elrontottam. 15. 16,
Az jump, hol lehúzott a fal, az nem ér. Lehúzott a fal, lehúzott a fal. Akkor maradunk 17-nél. Lehúzott a fal. Kezd felidegesíteni az a játék. De akkor 17-nél járunk, vagy 6-nál. Szerintem 17. Szóljatok, hogyha elszámoltam. Majd írjátok le a kommentbe, hogy mennyi volt. Akkor most vegyük 17-nek. És itt jön a 18. Jó. Akkor 18. Csak mivel az egyik barátom sem olyan profi vévező, ezért hát inkább botokkal játszok. Jó, mondjuk jobbak, mint a botok, de hát nincsenek fönt. Várj, mennyire tartottam? 18. Aha, 18. 18. Kiválasztaná? Na végre. 18. Igen. És 19. 20. Jú. 21. 22. 23. 24. Jó, azért a duplát azt nem merem bevállalni. Mert mi van, hogy elrontom? 24. 24. 24. Nél járunk. Fú, ne. 25. 26. 27. 28. 29. De miért mindig itt rontják el a botok? 29. Még lehet, hogy még a tabletemnél is jobb. Az... Na. 29. Van. Mindjárt 30. Ez az ágy. Leültem, mert most ilyen kedvem volt. Na, 29, még egyet beadok, azt 30, 40 a cél. Ezt vehetjük le? Nem, ne vegyük. 30. 31. Úgy az előzőt vegyük le, csak inkább nem. 31. 32.
33. Hú! 33. 34. 35. Duplat nem vállalom be. Ó. Azt nem ért, mert nem vállaltam be. Nem vállaltam be, oké? Nem vállaltam be. Várj, mennyire tartottam? 35. 35. Ez az, megdöntöttem a rekordomat. 35. Szóljatok, hogyha elszámoltam valamit. Ez az 35. Lehet, hogy a 40 is meg lesz. 35. Megvan a clutch rekordom. 36. Várjál. 36. Hogyha nem esne le ez a bot, ez jó is lenne. Na akkor 36. Még lehet, hogy a 40 is meg lesz. Fú, de annak örülnék. 36, ez az. 37, ez az. Még bírjuk. 38. 39. Jó, már csak egy klácsra vagyunk. Ne. És 40. Ez az. Megvan a 40. Ott is van. Ott is van. Vamos. Use code Hunter. Use code Hunter. És ott a 40. Ott a 40. Egy videóban meg lett a 40. Így hátra is dőlök, meg lesz az 50. Nem tudom. Hú, 40. Hát azért nem tudtam már, hogy azért eddig bírom majd. Fiam, most fogom elrontani. Na várj, akkor 40-nél tarthattunk. Negyvenegy. Szépen lassan haladunk. 42. 43. Rizikós volt. 44. 45. Mi van? 45. Mi van? 45. Ez jó lesz. Menj már innen, hagyjál már. Kevés százalékon vagyok, nem ér.